jara. Holló fekete dús hajából orhidea illat árad. Zöld szemére álmot intett a hold tekintete. Mikor a tengerparti sziklák közt bolyongott, és a szakadékok mélyében kedvesét kereste, karcsú lábait ezernyi kő darab sebezte. Nem törődött a fájdalommal, ment-ment elszántan egyre feljebb, könnyét visszafojtva a végtelen távoli meredek hegyekre. Tudta, hogy ott várja valahol, akire vágyott, akit hosszú évtizedekig kitartóan keresett, s ki indián hercegnő szívének volt a jegyese. Ruháját bokrok tépték, kezét tüskék szúrták, szomorú lelkét a magány maldozta véresre. Mégsem tántorította el céljától semmi sem, mert a legtisztább érzésből eredt a szerelme. Hűségét megirigyelte a tava és folyó ura, ki óriás kígyó képében jelent meg előtte, és magával ragadta a szépséges bátor lányt. Hiába menekült előle, a kobra ereje legyőzte. A hegyek szellemei őrködtek a hercegnő felett, éles köveket hullattak a gonosz kígyó testre, és a szabad indián hercegnő így lett számukra a tava, folyó, vízesések, igaz védőszentje. A szeretett úrnője még most is régi útját járja. Sötét éjszakákon, mikor senkinek nem látja, ott kóborol a szirtek legmagasabb csúcsán, hogy egyszer volt kedvesét, végre megtalálja. Ma már minden ember tudja, akkor lesz jó sorsa, ha olyan társa talál, mint a hű Maria Lanza.